Van egy jármű, amelyet 1977 óta gyártanak. Majdnem 50 éve. Gondolkozz el ezen egy pillanatra. 1977-ben a világ más hely volt. A csillagok háborúja a mozikban volt. Az Apple komputert akkoriban alapították. A diszkó volt a király. A hidegháború a csúcspontján volt. És valahol a Szovjetunióban, egy Togliatti gyárban egy kis, dobozszerű jármű gördült le a gyártósorról. Akkor még senki sem tudta, de ez a jármű túléli majd magát a Szovjetuniót. Hegyeket mászik majd. Sivatagokat szel át. Több mint egy évtizedig túléli az Antarktiszt. Versenyez a világ legkegyetlenebb rali versenyén, és valahogy, lehetetlen módon, még ma is építik. Szinte változatlanul. Ez nem a tökéletességről szól. Ez egy olyan járműről szól, amely alapvetően tökéletes a maga egyszerűségében, és amelyet a haladás sem tudott volna jobbá tenni. Egy egyetlen célra tervezett jármű, amely ezernyi célra is tökéletesnek bizonyult. Egy jármű, amely nem azért vált legendává, mert a legjobb volt, hanem azért, mert nem volt hajlandó meghalni. Ez a Lada Niva története. A szovjet terepjáróé, amit az idők elfelejtettek. Vagy talán az idők egyszerűen feladták. A probléma 1971-ben Alexei Koszygin miniszterelnöknek problémája akadt. Valójában sok problémája van. A Szovjetunió irányítása gyorsabban teremt problémákat, mint ahogy bárki megoldhatná azokat. De ez a konkrét probléma újra és újra megjelenik az ország minden tájáról érkező jelentésekben. Ugyanaz a panasz. Újra és újra. A vidéki párttisztviselők nem tudják ellátni a munkájukat. Nem érhetik el a gazdákat. Nem tudják ellenőrizni a kolhozokat. Nem tudnak ellátmányt szállítani a távoli falvakba. Az utak szörnyűek. Néha egyáltalán nincsenek utak. Csak sár. Hó. Több ezer kilométeren át húzódó, nehéz terep. A rendelkezésre álló autók nem működnek. A Zsiguli Moszkvában jó. Leningrádban is jó. De ha vidékre megyünk, használhatatlanná válik. A Moszkvics valamivel jobb, de még mindig küszködik. A Zaporozsec mindenen vicc, kivéve a burkolt utakon. Ezek közül az autók közül egyiket sem a vidéki szovjet élet valóságára tervezték. Az egyetlen működőképes jármű a nagy katonai teherautók. Az UAZ modellek. Nehezek. Lassúak. Kényelmetlenek. Tankokhoz hasonlóan épültek, mert lényegében a katonai járművek polgári változatai. Persze működnek, de nem pont azok, amiket minden nap vezetni szeretnél. Koszygin döntést hoz. 2 gyár tervezőit hívja be. A VAZST, a Togliatti Volga autógyárt, és az AZLKT, a moszkvai autógyárat. A feladat egyszerű. Alkotni egy civilizált, 4 kerék meghajtású járművet. Valamit, ami elbírja a szörnyű utakat, de nem olyan érzés vezetni, mint egy traktort. Valamit azoknak az embereknek, akik működtetik a Szovjetuniót, de messze élnek a városoktól. Egy verseny veszi kezdetét. A design. A VAZ-nál egy csapat alakul Vladimir Szolovjev főtervező vezetésével. A gyárnak már van kapcsolata a Fiattal. A Zsiguli modelljeik a Fiat tervei alapján készülnek. Tudják, hogyan kell személyautókat építeni. Most azt kell kitalálniuk, hogyan lehet egy személyautót bárhová eljuttatni. Az első prototípus 1971-ben jelent meg. Az E2121. A csapat a kinézete miatt krokodilnak becézte. Nincs teteje, nincsenek ajtói. Csak egy alapvető vászkerekekkel és motorral. Kizárólag funkcionális. A koncepció tesztelésére épült, semmi több.
A tesztelők hamis jelvényeket helyeznek el a prototípusokon. A jelvényeken Formica felirat szerepel, ami hangyát jelent. Egy megszűnt cég. Amikor az emberek megkérdezik, hogy mit tesztelnek, a csapat bonyolult történeteket mesél külföldi járművekről. A projekt titkos. A programon kívül senki sem tudja, mit épít a VAZ. A Crocodile túl haszonelvű. Mindenki egyetért ezzel, de a koncepció működik. A 4 kerék meghajtású rendszer működik. A jármű jól kezeli a nehéz terepet. Az alapötlet a megbízhatóság. 1973-ban megjelent egy új prototípus, a 2E2121. Ennek ajtói vannak. Keménytetős. Úgy néz ki, mint egy igazi jármű, amit esetleg vezetni szeretnél. A tervezők maguk írják le. Egy Renault 5 Land Rover alvázra szerelve. Vedd magadhoz egy kis európai ferdehátú kényelmét és praktikumát. Kombinált komoly terepjáró képességekkel. Ez a vízió. A karosszéria teljesen új. A VAZ a nulláról tervezi, de alatta az alkatrészek meglévő Lada modellekből származnak. A motor a VAZ 2013-ból, majd később a 2016-ból származik. A mechanika bevált. Megbízható, könnyen javítható. Ez fontos a Szovjetunióban, ahol ritkák a szervizközpontok, és az alkatrészeknek elérhetőnek kell lenniük. Az összkerékhajtás maga az innováció. Állandó összkerékhajtás. Nem részmunkaidős, amikor szükség van rá. Mindig be van kapcsolva. Mindig készen áll. Osztómű magas és alacsony sebességfokozattal. Zárható középső differenciálmű. Független első felfüggesztés tekercsrugókkal. Feszült hátsó tengely. 220 mm-es hasmagasság. Majdnem 9 hüvelyk. A tesztelés brutális. A csapatok prototípusokat visznek az Urál-hegységbe, Szibériába, Kazaksztán sivatagaiba, a Pamír-hegységbe. -54 Celsius foktól plusz 40 fokig terjedő hőmérséklet. Tudniuk kell, hogy ez a jármű a Szovjetunió minden területén működni fog. Az 1973-as és 1974-es tesztek során lenyűgöző eredmények születtek. A prototípus 58%-os lejtőkön mászik meg. A Ford 60 cm mély vízbe ütközik. Több mint 1 méter mély sárban és hóban is átjut. A keskeny gumiabroncsok erős talajnyomást hoznak létre, megakadályozva, hogy a jármű elakadjon. A rövid tengelytáv és a magas hasmagasság olyan akadályokkal is megbirkózik, amelyek megállítanák a hagyományos autókat. Vladimir Szolovjev 1975-ben meghal. Pjotr Prusov mérnök veszi át a főtervezői posztot. Prusov lesz a projekt arca a nyilvánosság előtt. Az autó megalkotásáért felelős férfi. Élete végéig a VAZ-nál fog dolgozni, és több mint 40 éven át nézni fogja alkotása fennmaradását és fejlődését. 1976-ban a végső prototípus jóváhagyást kap. Összeszerelnek egy kísérleti tételt. 50 kézzel épített jármű, mindegyik arany okkerre festve. Még egyszer tesztelik, hogy minden működőképes legyen. Előkészítik a gyártószerszámokat. A szerelősor készen áll. 1977. április 5-én megkezdődött a sorozatgyártás. Az első tömeggyártott önkarosszériás terepjáró, ami legördül a gyártósorról, az forradalmi. Nem azért, mert forradalmian néz ki. A Niva dobozszerű. Hasznos, egyszerű. De emögött az egyszerű külső alatt valami olyasmi rejlik, amit korábban soha nem gyártottak tömegesen. Egy önhordó terepjáró. Minden komoly terepjáró külön vázat használ. Land Rover, Jeep, Toyota Land Cruiser. Mindegyik. Egy nehéz acélváz, amire a karosszéria van felszerelve. Erős, tartós, nehéz. A hagyományos módja a büntetésre szánt járművek építésének. A Nivának nincs külön váza. A karosszéria és a váz integrált. Monokok szerkezet, mint egy személyautóé.
Ezáltal könnyebb. Kicsit több, mint 1 tonna. Sokkal könnyebb, mint a vázas versenytársak. A kis súly jobb üzemanyagfogyasztást jelent. Jobb kezelhetőséget. Kevesebb terhelést jelent az alkatrészekre. Ennek nem szabadna működnie. Egy önhordó karosszériás jármű nem élheti túl a komoly terepjárást. Ezt mindenki tudja. Kivéve, hogy a Niva mindenkinek bebizonyítja, hogy téved. A specifikációk elárulják a történetet. Egy 1,6 literes soros 4 hengeres motor. Karburátoros befecskendezéssel. 75 lóerős és 126 Nm nyomatékot produkáló. Nem erős, de megfelelő. Kezdetben 4 sebességes manuális sebességváltó, később 5 sebességesre bővítve. A 4 kerék meghajtású rendszernek 3 differenciálműve van. Első. Hátsó. Középső. Állandó idejű kapcsolás. 3 kar az utastérben. 1 a fő sebességváltóhoz. 1 a középső differenciálmű 50-50 arányú elosztású rögzítésére az első és a hátsó között. 1 az osztóműhöz, a magas vagy alacsony fokozat kiválasztásához. Nincsenek elektronikus segédberendezések. Nincs kipörgésgátló. Csak mechanikus egyszerűség, ami működik. A belső tér egyszerű. A Fiat 127 ihlette. Kemény műanyagok. Egyszerű műszerek. Padülések. De hang- és hőszigeteléssel rendelkezik. A fűtés tényleg működik. 4 felnőttnek van hely, bár a hátsó ülés szűkös. A hátsó ajtó egy kis raktérbe nyílik. Minden, amire szükséged van. Semmi felesleges. A VAZ 2121 Niva ára magasabb, mint más szovjet autóké. Emiatt eleinte kevésbé népszerű belföldön. A szovjet állampolgárok szeretnék a Nivát, de sokan nem engedhetik meg maguknak. A várakozási idő évekig is eltarthat, ha csak nincsenek kapcsolataid. De az exportvásárlók imádják. Európa meghódítása. ...1978, a Párizsi Autószalon. A Lada Niva nemzetközi debütálását ünnepli. Nyugati újságírók és iparági szakértők szkeptikusan közelítik meg a témát. Szovjet terepjáró. Ugyanaz a cég gyártja, amelyik Fiat hamisítványokat is gyárt. Ennek érdekesnek kell lennie. Aztán ők vezetik. A Niva nem gyors. Végsebessége 130 km/h. 0-ról 100-ra egy örökké valóságig tart. Aszfaltozott utakon az utazás kemény. A kormányzás nehézkes. A zajszint magas. A nyugati kényelmi normákhoz képest a Niva kezdetleges. Terepjáron a Niva átalakul. Melyel a független első felfüggesztés működik. A rövid tengelytáv és a magas hasmagasság könnyedén kezeli az akadályokat. Az állandó összkerékhajtás állandó tapadást biztosít. Az alacsony áttételű áttétel kúszóan halad a terepen, ami megállítja a többi járművet. A könnyű súly pedig azt jelenti, hogy gyakran ki lehet tolni a bajból, ha elakadna. 2 ember is mozgathatja. Egy ló is áthúzhatja a sáron. Hónapokon belül a Niva meghódítja az európai 4 kerék meghajtású piac 40%-át. 40%. Senki sem látja ezt előre. A Land Rover uralja ezt a szegmenst. Évtizedek óta uralja. Hirtelen egy szovjet jármű hatalmas részesedést szerez a piaci részesedésükből. A Niva a Lada legkelendőbb exportcikké válik. Az 1980-as évek elejére a termelés mintegy 80%-a külföldi piacokra kerül. A járművet országonként különböző néven forgalmazzák. Lada Sport Izlandon, Lada Taiga Ausztriában, Lada Cossack az Egyesült Királyságban, Bognor Diva Uruguayban, de mindenhol eladható. Miért fogy ilyen jól? Egyszerű gazdasági okokból. A Niva töredékébe kerül annak, amit a Land Rover kér. Töredékébe annak,
amit a Toyota kér egy Land Cruiserért. Állandó összkerékhajtást, komoly terepjáró képességet és elfogadható megbízhatóságot kapsz nagyon kevés pénzért. Az alkatrészek olcsók. A mechanika elég egyszerű ahhoz, hogy bármelyik hozzáértő szerelő megjavítsa. Tökéletes? Nem. Az összeszerelés minősége inkonzisztens. A felület érdes. A dolgok zörögnek. A rozsda gyorsan megjelenik, különösen a tengerparti területeken, vagy ahol sózott utak vannak. A biztonsági funkciók minimálisak vagy nem léteznek. A kényelem legjobb esetben is alapvető. De működik. És továbbra is működik. És ha valami elromlik, speciális szerszámok vagy alkatrészekre való hónapok várakozása nélkül megjavíthatod. A szélsőséges próbák. Itt válik a Niva történet legendává. Antarktisz, 1990. A szovjet antarktiszi expedíciónak járműre van szüksége a Bellingshausen kutatóállomáshoz. Személyzet szállítása, rakomány mozgatása, hajók vontatása, az állomások közötti kommunikáció fenntartása. A körülmények rendkívül brutálisak. A hőmérséklet -54 fokra csökken. Állandó hó és jég. Felszerelést tönkretevő terep. Küldtek egy Nivát, egy normál VAZ 2121-est, kissé átalakítva. Extra fűtés a levegőbe ömlő rendszerhez. Kiegészítő szigetelés. Alapelőkészítés, semmi extrém. A Niva több mint 10 évig szolgált az Antarktiszon, 1990-től 2001-ig. Több mint 40 000 kilométert tett meg. A Föld legmostohább körülményei között. Amikor végre visszatért, a VAZ rekonstruálta és múzeumába helyezte. Ez volt az első kerekes jármű, amely több mint egy évtizedet töltött az Antarktiszon. 1998 egy másfajta kihívás. Egy meghosszabbított VAZ 2131 Nivát ejtőernyővel ejtenek le az északi sark jégére. Az átlag hőmérséklet -30 fok. A jármű sikeresen teljesíti útvonalát. Az első kerekes jármű, amely időt tölt az északi sarkon. Szintén 1998-ban a Mount Everest. Egy VAZ 2131-es kapaszkodik fel az 5200 méteres tengerszint feletti magasságban lévő alaptáborba. Egy évvel később, 1999-ben egy másik Niva éri el az 5725 méteres magasságot a Himalájában található tibeti fennsík egyik hegyén. Ez volt a legmagasabb pont, amelyet akkoriban motoros jármű valaha elért. Ezek nem speciálisan épített gépek. Ezek sorozatgyártású Nivák apró módosításokkal. Ugyanazok a járművek, amiket egy kereskedőtől is meg lehet venni. És túlélik azokat a körülményeket, amelyek 10-szer annyiba kerülő járműveket is tönkretennének. A Niva az extrém körülmények között dolgozó szakemberek kedvenc járművévé válik. Rendőrség, mentőszolgálatok, tűzoltóságok, sarkvidéki expedíciók, távoli területekre való bevetések. Bárhol, ahol a megbízhatóság fontosabb, mint a kényelem. A Rally Raid története (1979. január). Az első Párizs-Dakar Rally. 5 magáncsapat érkezik Lada Nivákkal. A legtöbben nevetnek. Ezek a kis szovjet dobozok versenyeznek a célra épített ralligépekkel? Ez katasztrófa lesz. 2 csapat végez. A szervezők észreveszik. Ami még fontosabb, Jean-Jacques Poch is észreveszi. Poch a francia Lada importőr. Lát benne potenciált. Ha a magáncsapatok képesek befejezni a Dakart Standard Nivákkal, mit tehetne egy megfelelően felkészült csapat? 1980-ben Poch 2 gyári autóval állt rajthoz. Jean-Claude Briavoine és André Delier a 157-es autóban. André Trossat és Pierre Richard a 158-as autóban.
A Nivákat módosították. Műanyag motorháztetők, ajtók és csomagtartók a súlycsökkentés érdekében. Extra védelem elől és hátul. Kiegészítő lámpák. Továbbfejlesztett felfüggesztés. Nagyobb üzemanyagtartályok, de a motorok többnyire gyáriak maradtak. Az egy egész 6 literes 4 hengeres 75 lóerős. Briavoin és Delier harmadikak lettek összesítésben. Harmadik hely Dakaron egy 75 lóerős Nivával. Az eredmény mindenkit megdöbbentett. 1982-ben 4 Poch autó nevezett. Briavoin és Delier a 160-as autóval a második helyen végeztek összesítésben. Második hely. Egy Lada Niva majdnem megnyeri a Dakar Rallyt. 1983-ban újabb második helyezés. André Trossat és Eric Briavoin, Jean-Claude fia. Évekig versenyzett a Niva a Dakaron. Soha nem nyer összesítésben, de folyamatosan jól helyezéseket ér el. Akkor is célba ér, amikor az erősebb gépek lerobbannak. Az egyszerűségnek és a megbízhatóságnak, nem pedig a lóerőnek és a technológiának köszönhetően éli túl a kegyetlen terepet. A Dakar kaland az 1980-as években folytatódik. 1984-ben megjelennek a hosszabb tengelytávú változatok. Kísérleti prototípusok különböző motorokkal. 1988-ban Jackie X csatlakozik a Poch csapathoz, presztízst és szakértelmet hozva magával. Az utolsó Niva rajtokat 1988-ban rendezték meg. Az örökség tovább él. 2022-ben a Niva Red Legend Team egy Nivával tér vissza a Dakar Classicba, a történelmi járművek kategóriájába. A magánversenyzők és a rajongók továbbra is részt vesznek a Nivák versenyein a világ minden táján. Nem azért, mert versenyképesek a modern gépekkel szemben, mert valami tiszta dolgot képviselnek, a kaland szellemét minimális erőforrásokkal. A célba jutást az elszántság és az egyszerűség révén. Az élet a Szovjetunió után 1991. december. A Szovjetunió felbomlott. Sok szovjet vállalat számára ez a vég. A központilag tervezett gazdaság összeomlik. Az állami megrendelések eltűnnek. A piacgazdaság felkészülés és kegyelem nélkül érkezik. A Niva túléli. A gyártás folytatódik. A kereslet továbbra is erős belföldön és nemzetközi szinten egyaránt. A jármű lassan alkalmazkodik a változó igényekhez. Az 1990-es évek során fokozatosan érkeztek fejlesztések. Az üzemanyag befecskendezés felváltotta a karburátorokat. Az 5 fokozatú sebességváltó alapfelszereltséggé vált. A belső tér minősége kissé javult. A magasabb felszereltségi szinteken olyan funkciók jelentek meg, mint a fűthető ülések, az elektromos ablakemelők és a CD lejátszók. Továbbra sem voltak légzsákok. Továbbra sem voltak modern biztonsági funkciók. De a haladás lassú volt. A név megváltozik. A General Motors vegyes vállalatot alapít az Avtovazzal. A GM megkapja a Niva névadási jogát a Chevrolet Niva projektjükhöz. Az eredeti Niva 2006-ban Lada 4x4 lesz. A VAZIT 2121 megnevezés megmarad a műszaki dokumentációban. 2002-ben az orosz ARCAP biztonsági értékelő program tesztelte a Lada 4x4-et. Az eredmény 4 csillagból 0. 0. A tesztelő a nagyon masszív karosszériát jelöli meg az egyetlen pozitív biztonsági szempontként. A teszt során az utasülésben ülő próbababát olyan erősen üti a kesztyűtartó, hogy traumás agysérülés veszélye áll fenn. A tesztelők megjegyzik, hogy nem számítottak magas értékelésre. A konstrukció több mint 25 éves. Naivitás lenne azt hinni, hogy megfelel a modern, passzív biztonsági követelményeknek. De az emberek továbbra is megveszik. Nem a biztonságért,
A képességekért, az egyszerűségért, azért a karakterért, amit egyetlen modern jármű sem tud reprodukálni. 2014-ben megjelent a Lada 44 Urban. Modernebb stílus, új hűtőrács, műanyag lökhárítók, új tükrök, alumínium kerekek, fűthető ülések, kissé megújult belső tér. A mechanikus alkatrészek nagyrészt változatlanok maradtak. Ha működik, miért változtatnának rajta? 2015-ben a Lada 4X4 Bronto a terepjáró rajongókat célozza meg. Nagyobb kerekek, magasabb hasmagasság, további 35 mm-rel megnövelve. Terepgumik, védőelemek. Az eredeti szellemisége felerősítve. 2016-ban ismét arculatváltás. Az új generáció Chevrolet Niva alapú jármű Lada Niva Travel néven ismert. Az eredeti VAZ 2121-2021 januárjában Lada Niva Legend néven fut. Legend. Találó név egy olyan járműnek, amely közel 45 éve folyamatosan gyártott. 2020 végére világszerte körülbelül 650 000 Lada Nivát adtak el. Ebből több mint 530 000 export. A jármű minden kontinensre eljut. Lada 4X4 rajongói klubok léteznek szerte a világon. Japántól Angliáig, Dél-Amerikától Ausztráliáig. Bármerre is jársz a földön, találhatsz egy Nivát. Miért tart ki? És itt valami figyelemre méltó. 2016-ban a Land Rover megszünteti a Defender gyártását. Az ikonikus brit terepjáró, amely évtizedekig meghatározta a kategóriát, eltűnt. A gyártása 68 év után leáll. A Lada Niva folytatja útját. Ez lett a leghosszabb ideig sorozatban gyártott terepjáró, amelyet még mindig eredeti formájában gyártanak. Az 1977-es formaterv még ma is, 2025-ben épül. Hogyan? Miért éli túl egy szovjet korszakbeli formatervezés a Land Rovert? A válasz egyszerre bonyolult és egyszerű. A Niva azért sikeres, mert nem próbál minden lenni. Nem kényelmes az autópályán. Nem gyors, nem luxus. A mai mércével mérve nem különösebben biztonságos. Ezekért a dolgokért nem kér bocsánatot. A Niva lényege, hogy bárhová eljusson, megbízhatóan, minimális költséggel. Ez a küldetés közel 50 éve nem változott. Minden modern SUV feljebb lépett. Több technológia. Fokozott komplexitás. Emelkedett árak. Igyekeztek kényelmes lenni úton, ugyanakkor terepen is alkalmas, luxus, biztonságos és hatékony. A Niva csak egy Niva marad. Egyszerű, mechanikus, javítható, olcsó, nagy teljesítményű. Az 1977-ben kockázatosnak tűnő önkarosszériás konstrukció lett a szabvánnyá. Ma már minden crossover és modern SUV önkarosszériás konstrukciót használ. A Niva évtizedekkel megelőzte a korát. Az állandó összkerékhajtás továbbra is hatékony. A független első felfüggesztés továbbra is működik. A jármű alapvető elrendezése továbbra is jó. A mérnökök többször is megpróbáltak egy utódot tervezni. Megjelentek koncepcióautók. A Lada 4X4 Vision 2018-ban. Tervek szerint egy új Niva épül a Renault platformjára. Aztán a Gruppe Renault 2022-ben geopolitikai események miatt kilépett. Az Avtovaz megpróbálta folytatni a projektet Lada Vesta alvázzal. A haladás lassú volt. Mindeközben a Legend folyamatosan fogy. Oroszországnak megfizethető, nagy teljesítményű járművekre van szüksége. A fejlődő országok iparágainak megbízható közlekedésre van szükségük. A rajongók egy egyszerű terepjárót szeretnének, elektronikus dajkák és érintőképernyők nélkül. A Niva betölti ezeket a szerepeket. Maga a Niva név is meséli a történetet. Oroszul termőföldet jelent, de a név egy betűszóból is ered.
Pjotr Prusov és Vladimir Szolovjev főtervezők gyermekeinek kezdőbetűi. Lányaik és fiaik a jövőről elnevezett jármű. Egy jövő, amely megérkezett és továbbment. A karakter. Beszélj bárkivel, akinek volt már nivája. Ugyanezeket fogják mondani. Kényelmetlen aszfaltozott utakon. Az utazás kemény, a kormányzás nehézkes, minden zörög. Az üzemanyagfogyasztás szörnyű. A fűtés túl jól vagy egyáltalán nem működik. Az összeszerelési minőség megkérdőjelezhető. A karosszériaelemek közötti rések nagyon eltérőek. A rozsda azonnal megjelenik, ha sós víz közelében élsz. A belső tér olyan, mintha az 1970-es években tervezték volna, mert az is volt. Aztán kérdezd meg tőlük, hogy vennének-e még egyet. A legtöbben gondolkodás nélkül igent mondanak. A Nivának van karaktere. Ez a túlzásba vitt szó itt tényleg jelent valamit. A járműnek van személyisége, különbségei, lélek, ha egy gépnek lehet ilyesmije. Nem tetteti magát kifinomultnak, őszinte azzal kapcsolatban, ami. Aszfalton a Niva nyers. Terepen a Niva zseniális. Az átalakulás azonnali. A nehéz kormányzás előnyt jelent, visszajelzést ad. A kemény rugózás elnyeli az akadályokat. A keskeny nyomtáv áthidalja a szűk helyeket. A könnyű súly azt jelenti, hogy olyan helyekre is elmehetsz, amelyekben nehezebb járművek süllyednek. Az egyszerűség üdítő a modern korban. 3 kar, manuális váltó, minden mechanikus. Nincsenek számítógépek, amelyek eldöntenék, mikor kell motort leadni. Nincs menetstabilizáló, ami zavarná a bemeneteket. Nincsenek képernyők. Csak te, a gép és a terep. Ha valami elromlik, megjavítod. Az alkatrészek elérhetőek. A javítási kézikönyvek léteznek. A rendszerek érthetőek. Nincs szükséged laptopra a problémák diagnosztizálásához. Nincs szükséged speciális szerszámokra. Egy alapvető szerszámkészlet és némi mechanikai ismeret a legtöbb problémát megoldja. Ez a távoli területeken számít. Ez a kiterjedt kereskedői hálózattal nem rendelkező országokban számít. Ez azoknak számít, akik maguk szeretnék karbantartani a járműveiket. A Niva egy szerszám. A szerszámoknak javíthatónak kell lenniük. Az eredeti Nivák gyűjteményi tárgyakká váltak. Egy tökéletes állapotban lévő 1980-as modell $45,000 kelt el, állítólag ez a valaha eladott legdrágább Niva. A rajongók restaurálják, átalakítják, meghatározott célokra építik őket. Az európai utángyártott támogatásnak köszönhetően alkatrészek és fejlesztések is elérhetők. És mégis vehetsz újat. Sétálj be egy Lada márka kereskedésbe Oroszországban. Vegyél egy vadonatúj Niva legendet. Vezess ki egy olyan járművel, amely alapvetően megegyezik azzal, amelyik 1977-ben gördült le a gyártósorról. Hány termék mondhatja el magáról ezt? Következtetés. Pjotr Prusov 2017. március 19-én hunyt el, 3 héttel a Niva űrhajó felbocsátásának 40. évfordulója előtt. 75 éves volt. Prusov egészen halála előtti hetekig a Togliatti gyárban dolgozott. Teljes, 46 éves karrierjét a gyárnak és az ott gyártott járműveknek szentelte. A Niva volt az öröksége. Az egyetlen jelentős, teljes autótervezés, amelyet ő vezetett. De micsoda örökség! Temetésén az Avtovaz elnöke nagyszerű embernek nevezte. A világ első önhordó karosszériás terepjárójának, a legendás Vaz 2121 Nivának a megalkotója. Még mindig népszerű Oroszországban és külföldön. Még mindig gyártásban van. Prusov nem érte meg a Niva 50 éves gyártását, de tudta, hogy így lesz.
Az általa tervezett jármű alapvetően túl korrektnek bizonyult ahhoz, hogy elpusztítsák, túl egyszerűnek ahhoz, hogy elavulttá tegyék, túl alkalmasnak ahhoz, hogy lecseréljék. Van valami tökéletes abban, amikor egy szovjet mérnök olyan járművet alkot, amely évtizedekkel túléli a Szovjetuniót, és semmi jelét nem mutatja a megállásnak. A Niva életet adó rendszer összeomlott. A Niva fennmaradt. Ma, 2025-ben a Niva legendet még mindig Togliattiban gyártják. Ugyanaz a gyár, ugyanaz az alapkialakítás, apróbb frissítések, továbbfejlesztett, emissziós előírásoknak megfelelő motorok, jobb belső anyagok, de a lélek ott maradt. Az 1977-es önkaros széria szerkezet, az állandó összkerékhajtás. A független első felfüggesztés, a rövid tengelytáv és a magas hasmagasság, a mechanikai egyszerűség, a valódi képességek színlelés nélkül. A számítógépesített, letisztult, kifinomult járművek világában, amelyek elszigetelik az embert a vezetési élménytől, a Niva egy anakronizmus. Nyers, közvetes, kompromisszumok nélküli. Pontosan az, aminek állítja magát, és semmi több. És talán ezért nem tudta a haladás soha felülmúlni. A haladás más irányba haladt, a komplexitás, a technológia, a finomítás felé. Csupa jó dolog a maga kontextusában. De vannak problémák, amelyek nem igényelnek komplex megoldásokat. Vannak munkák, amelyek nem igénylik a legújabb technológiát. Néha egyszerű, megbízható, mechanikai képességekre van szükség. Egy olyan szerszámra, amely bárhol működik, bármire felszerelhető, és alapvető készségekkel megjavítható. A Niva 1977-ben megoldotta ezt a problémát. Közel 50 évvel később a megoldás még mindig működik. A haladás soha nem talált jobb választ, mert a válasz már helyes volt. A Szovjetunió megszűnt. A hidegháború már a múlté. A világ teljesen megváltozott, és valahol egy Niva hegyet mászik. Át kell egy sivatagon, egy távoli állomáson dolgozik. Olyan embereket szállít, akiknek nehéz helyre kell menniük. Pontosan azt teszi, amire tervezték. Nem ad fel, nem válik elavulttá. Egyszerűen csak egy Niva. Ez az örökség. Nem tökéletesség, nem kifinomultság, csak őszinte képesség, amit az idő sem tud elhasználni. És amikor egy elhaladó autót nézünk minden szögből és céltudatosan, ezt tiszteletben kell tartanunk. A haladás próbálkozott. A haladás kudarcot vallott. A Niva marad.